A kemény munka azonban meghozta gyümölcsét, mert most már olyan dolgokat csinálunk, amit nagyon kevesen tudnak ebben az országban. Pár évvel ezelőtt egy óriási beruházást hajtottunk végre, egy több gépből álló üzemet építettünk Gyöngyösön, és itt az általunk forgalmazott prémium kerámia lapokból építünk konyhapultokat, konyhaszigeteket, mosdókat, asztalokat és egyéb bútorokat. A mediterrán kerámiát szüleim kezdték 23 évvel ezelőtt. Több mint 2 évtizedig csak csempész szaniter értékesítéssel foglalkoztunk, és ezáltal óriási szakmai tapasztalat és gyakorlati tudás gyűlt össze nálunk, így hatékonyan tudjuk segíteni tervező partnereink és kivitelező partnereink munkáját. A gyártás elkezdésének első évében rengeteg időt és energiát áldoztunk arra, hogy a különböző anyagokat megismerjük és a gyártás technológiát tökéletesítsük. Sok bérmunkát is vállaltunk annak érdekében, hogy a gépek kezelését tökéletesen megtanuljuk. A kemény munka azonban meghozta gyümölcsét, mert most már olyan dolgokat csinálunk, amit nagyon kevesen tudnak ebben az országban. Már számos különleges projekten vagyunk túl, csak példaként említem, csináltunk egy konyhát siófokra 6 mm-es lapból, aminek 3 méter x 40 centin nem volt alátámasztása. Csináltunk 6 mm-es lapból szintén egy 240-es, dupla medencés, óriási mosdót. Készítettünk a bemutató termünkbe egy állómosdót is, ezt már láthattátok több videónkon is. Ennek az eleje egy sziklarepedést imitál, amit 80 plusz vágásból tettünk össze, a belsejébe pedig LED-csíkot helyeztünk el, így világít is. A kerámia egy végtelen igénytelen anyag. Nem igényel különösebb gondozást, bármivel tisztítható, jól bírja a hőt, hiszen több mint 1000 fokon égetik őket, karcálóak, és éppen ezért egyre népszerűbb és népszerűbb választás konyhapultokhoz. Ezen kívül rengeteg variációban léteznek, gondoljunk csak a felhatású, márvány vagy éppen onyx hatású lapokra, de számos egyéb anyagutánzat is megtalálható, például beton, kő, mészkő, fém, cement, vagy éppen az egyszerű homogén lapok. Ma már a gyártók számos méretben gyártják a lapokat, éppen ezért sok esetben megoldható, hogy ugyanazon a lapnak a kisebb mérete kerül a földre vagy a falakra, és a nagyobb méretéből pedig megépítjük a konyhapultot, a mosdót vagy éppen az egyéb bútorokat. Nem utolsó sorban sokszor árban is sokkal versenyképesebb, mint az igazi kő vagy a technikai kő. Nagy erősségünk, hogy nálunk egy kézben van az anyagválasztás, a gyártás és a beépítés, éppen ezért az ügyfeleknek nem kell több helyre elmenni, több iparágat bevonni egy-egy konyhapult vagy egyéb bútor elkészítéséhez. Onnantól, hogy az ügyfél bejön a bemutatóterembe és kiválasztja a neki megfelelő lapot, odáig, hogy a helyszínre leszállítjuk és beépítjük a terméket, az egész folyamatot mi kontrolláljuk, éppen ezért sokkal kisebb a hibázási lehetőség is. Ha szükséges, akkor minden egyes egyedi gyártású termék helyét a helyszínen fölmérjük, és csak ezután indítjuk el a gyártást. Az így elkészített terméket a megbeszélt helyen és időpontban leszállítjuk és beépítjük.